Engedjék meg, hogy egy személyes emlékkel, friss történettel kezdjem, friss emlékkel, kis történettel, mert hogy manapság én irodalomtörténészként dolgozom a Nyugat-Magyarország Egyetem Szombathelyi karán, illetve a Bolyai János Gimnáziumban van egy gimnáziumosztályom, tehát és tankönyveket, irodalomtankönyveket is írtam az utóbbi időben. Tehát a közoktatásban és a felsőoktatásban vagyok elsősorban résztvevő, és az irodalom kérdéseivel ilyen vonatkozásban találkozom. A munkám tudományos része az a 19. század, illetve első feléhez, illetve Ottlik Gézához kötődik mindenek előtt. Azért mondom ezt el, hogy azok az utalások, asszociációk és vonatkozások, amelyeket meg fogok tenni, ezek valami fajta kontextusba kerüljenek, mert hogy tulajdonképpen a fő kérdés az, hogy mit kezdjünk a kultúrával, mit kezdjünk a 21. században, mit kezdjünk a művészettel a 21. században. Ezt a 12 legszebb magyar vers program elején tette föl Margócsi István, aztán persze Nietzsével is folytathatjuk a válaszok sorát, hogy nem az a kérdés, hogy tudunk-e rendezni egy ünnepet, hanem az, hogy találunk-e olyanokat, akik örülnek neki. Azaz találunk-e közönséget az irodalomnak, van-e közönsége, van-e olvasója az irodalomnak, vagy csak írók vannak, akik egymás műveit olvassák, megkritizálják, megjelentetik, és boldogan hajtják álomra fejüket, amióta Csokonai ezeket a szép álom verseit megírta. Szóval, hogy mit kezdjünk, mit kezdjen ma egy 16-18 éves gyerek, egy 22 éves diák, akitől a múlt héten megkérdezem, akiktől több tucatnyitól, hogy legyenek szíves az aradi vértanúk neveit felsorolni. Nem volt olyan egyetemi csoport, ahol ezt meg tudták volna tenni. El kell mondanom azt is, hogy a Bolyai Gimnázium 12-esei meg tudták csinálni. Tehát ez jelzi azt, hogy egy borzasztó kontraszelekció is van a magyar tanításban és az irodalom tanításban. Sokszor felkészületlenebbek a leendő magyar tanárok, mint az iskolapadban ülő diákok. Ez csak egy példa azok közül, az időzített bombák közül, amelyek az irodalom jövőbeni sorsát érintik. A múlt héten Jordán Tamással és Sebő Ferenccel, és akkor ez a történet, a mottóként elmondandó történet, Erdélyben jártunk Sebő együttessel és Jordán Tamással, pár éve találtuk ki ezt a műfajt, 70-80 perces előadásokat tartunk, nagy versmondással, több száz diákkal mondunk verset a végén, Jordán Tamás elmondja a verseket, Sebőék zenélnek, jó magam pedig kommentárokat fűzök, kis magyarázatokat a versekhez, gondoltam fenét alapon, mint ahogy most is majd, amit hallani fognak, nyugodtan tessék azt gondolni róla, hogy gondoltam fenét, hogy a Csokonai Léte című verse, amely a kis előadás központi témája lesz, arról szól, amit, és úgy, ahogy én ezt el fogom mondani, próbálom interpretálni önöknek. Nagyon érdekesek ezek az előadások, abból a szempontból, most az előadások recepciójára utalok, hogy azon csodálkoztunk, hogy 200-300 ember bejön Sepsiszentgyörgyön, Csíkszeredában, Marosvásárhelyen, diákok, felnőttek egyaránt, persze nagy nevek, Sebő Ferencék és Jordán Tamás, én ezt értem, de mégis tudjuk azt, hogy Erdélyben a nyelv, mint az identitás építő eleme még fontosabb a diákok számára, de olyan megható, és a felnőttek számára is, olyan megható élményünk volt Marosvásárhelyen, véget ért a turné, és mondom a gyerekeknek, hogy ott főleg diákok voltak a Bolyai Liceumban, hogy gyerekek, legyetek szívesek, két mondatot jegyezzetek meg. Az egyik így szól, irodalom nélkül lehet élni, csak nem érdemes. Ez lett a 12 legszebb magyar vers program jelszava az elmúlt években, egy 6 éves programról van szó, 12 000-en mondtunk verset, 12 kötet jelent meg, 12 konferencia, 12 film. És mondom még egyszer, irodalom nélkül lehet élni, csak nem érdemes. Jó? Mondom, bologatás, megjegyzite? Igen, megjegyezzük. És mondom, a másik, ezt előző este találtam ki, és Sepsiszentgyörgyön a közönségnek, mondom, kéne valami rövidet, frappánsat mondani, amit meg lehet jegyezni. Felnőttnek, gyereknek is jó. És akkor erről beszélek majd a későbbiekben egyébként. A versben mindig rend van. Ezt mondtam nekik, de mondom, ezt majd csak jövőre fogom elmondani és értelmezni, hogy mit jelent. Vége lett az előadásnak, Sebőék még egyet zenéltek, tapsoltak, levonultunk, hangszereket pakoljuk lent az udvaron, be az autóba, indulnánk. Látom ám, hogy egy 5-6 fős küldöttség közelít felém, sugárzó arcú és tekintetű 16-17 éves lányok és fiúk. És az egyik kislány, mint szószóló odajön, tanár úr, elnézést kérek, hogy megszólítom, de ne tessék haragudni, de hogyha én jövőre nem tudnék itt lenni az előadáson, legyen szíves nekem elárulni, hogy mit jelent az, hogy a versben mindig rend van.
Na hát, meghatódtam ott, és úgy éreztem, hogy tanári pályám legfontosabb pillanata volt ez, vagy az egyik legalábbis, amikor egy 17 éves gyerek azt mondja, hogy tanár úr, hogyha én egy év múlva nem tudnék itt lenni, és én mondjuk, hát belehalok, ha nem tudom meg, hogy mit jelent az, hogy a versben mindig rend van. És hát elmond, ja igen, és akkor mondom, hogy te tényleg kíváncsi? Azt mondja, igen, tényleg erre nagyon kíváncsi. Mondom, na jó, akkor... Nem, de nem mondhatom el, hát azt mondtam a nyilvánosság előtt, hogy jövőre, de tanár úr, na jó, mondom, elmondom, de csak neked. Többiek háttérben vonultak udvariasan, mondom, ne vicceltek, gyertek, csak vicceltem, elmondom. És akkor ott egy 3 percben elmondtam nekik, hogy egy új struktúra, teremtett világ, és hasonló Ottlikot idéztem, Kosztolányit piros levéltől vérző venyigék, mindjárt látjuk majd, nem lehet felcserélni a szavakat a versben, minden pont és ékezet minden a helyén van, hogy teremt egy új világot a vers, valami ilyesmit. És mondom, na, nagyjából értitek, mondom, ne haragudjatok, csak ilyen rövid, nagyjából értitek, azt mondja, igen, mondom, és azért eljöttök jövőre az előadásra. Igen, eljönk jövőre az előadásra, mondták. Most közben, hogy meséltem, még egy rövidet, 1 percben hadd meséljek el, ez is nagyon friss, és most ilyen megható élmények történtek velem. Indulok tanítani Szombathelyen az egyetemre, az utcánkban jön egy 85 év körüli úr szembe, megállít ugyanígy, és erőt a teszembe, hogy ezt is hadd meséljem. Azt, tanár úr, elnézést, hogy ismeretlenül megszólítom. Ne tessék haragudni, de én már úgy érzem, hogy közeledem a vége felé, és van nekem egy nagyon értékes könyvem. Szeretném ezt önnek adni, hogy olyan helyen legyen, ahol ezt megbecsülik, aki ezt megbecsüli. Van egy 1848-as Petőfim, Emich Gusztáv sajátja. Hát elájultam akkor is, és azt mondja, ez most nincs nálam, de megbeszéltük az időpontot, 3 nap múlva jött, 9:00-kor, ahogy az kell, hozta a könyvet. És nézem, valóban Emich Gusztáv sajátja, 1848 második kiadás, és hát ugye ráadásul a múlt héten ugye Segesváron, Fehéregyházán, Héjasfalván is jártam. No, még a személyes élmény még erősebb lett. Hozza a könyvet, átadja, meghatottan nyitott ez a kétkötetes változat. Ugye Petőfi Sándor összes művei 42 és 46 között, tehát még ugye él a költő. És azt mondja, hogy persze nem akartam elfogadni, mentegetőztem, de azt mondja, hogy csak nyugodtan tessék el, jó, majd akkor a tanítványaimnak megmutatom, és még azt is hozzátette, hogy is ne tessék haragudni, hogy én most nem mutatkozom be, szeretnék inkognitóban maradni, és fogadja el ezt a könyvet. És nem is beinvitálni se tudtam, vagy behívni a lakásba. Úgyhogy az utóbbi időben úgy érzem, hogy ilyen csodaszámban menő események történnek körülöttem az irodalom kapcsán, tehát hogy mégiscsak érdemes, mert hogy nyilván mindannyian úgy vagyunk ezzel, hogy néha elmegy a kedvünk, műveljük az irodalomnak bármely műfaját vagy területét, tanítsunk, vagy írjunk, vagy szerkesszünk akár lapot vagy könyvet, és mégis az ember szembe kerül, állandó kétségek gyötrik, hogy érdemes-e, hogy vannak-e, akiket ez érdekel, meddig lesz értelme az írott szónak, meddig lesz értelme a mondott szónak, meddig lesz irodalom tanítás Magyarországon. Janus Pannonius vajon meddig van szükségünk? Petőfi Sándorra meddig? Csokonai azért fontos, mert jelenleg az oktatásügyi recepció, a gyerekek recepciója, talán így kéne mondanunk, a gyerekek olvasás, szövegértési képessége az körülbelül Csokonainál tart. És akkor rátérnék Csokonaira. Magyarul Janus Pannoniust már nem lehet tanítani viszonylag régóta, Balassi Bálintot sem nagyon, Csokonait még egy picit lehet tanítani, Berzsenyivel állnak nagyjából ezen az én megítélésem szerint. Ebben a helyzetben sokszor az az érzésem, hogy lehet, hogy meg kéne próbálkozni Kovács András Ferenc Ezredévi Ódákok című verse felől tanítani Berzsenyit, én magam szoktam is, Porsevilág, Bús Vengere, Szó Magyar, Pártház, Erény, Nix, Kerge, Fuvalkodik, így szól a vers, amely pontosan ugyanaz, mint a Forra Világ, Bús Tengere, Ó Magyar, nem csak ritmikailag, hanem a vers tartalmi hozadékát tekintve is. Csokonainak is vannak, persze Csokonait is átírták sokan többen a posztmodernek közül, és valóban többször gondoltam rá, hogy meg kéne fordítani az irodalom tanítást, meg kéne fordítani a költőköz való fordulást, a recepció folyamatát, és valamiképpen Csokonait
hogy úgy mondjam, ne sértődjön most ezen meg a tisztelt Csokonai Társaság, meg kell mentenünk a jövő számára. Ha tetszik, mentés másként alapon, mint ahogy ezt megszoktuk eddig, mert hogy menteni másként kell, mint ahogy eddig tettük az iskolában, és megint csak bocsánat mindenkitől, ahogy eddig a szakma is fordult Csokonaihoz. Nem vagyok csokonai kutató, tehát harmadszor is bocsánatot kérek, hogy ilyen vehemensen mondom ezt, de hát éppen az ügy miatt mondom, diákaimat el szoktam vinni Csurgóra, hogy üljünk le a Csokonai padjára, menjünk át ott a kis, nem tudom, hogy hívják, alatt, és hogy menjünk be a könyvtárba, hasonlók, meg más emlékeket is idézve, szakdolgozatot íratok róla, persze, természetesen, de hogy miért, és erre szeretnék a későbbiekben akkor válaszolni a látható két vers segítségével, miért, hogyan tehető Csokonai elevenné egy ilyen eszméletlenül régi, bonyolult, érthetetlen, a tömör rövidsége ellenére is érthetetlennek tűnő vers, mint a léte kapcsán, amely amúgy is a halálról, a feledésről, az elmúlásról szól, a feledés folyója neve kapcsán. Tehát, hogy szemközelbe hozható-e, a diákok horizontjába hozható-e, az érzékenységük fölébreszthető-e, az inger küszöbüket eléri-e ez a vers. Mert amúgy igazából az a tapasztalatom, hogy a diákok inger küszöbét azt a nyugatosok kezdik elérni. Talán Arany János, én egy kicsit bízom abban. Petőfi muszáj, Arany János már eléri, a nyugatosoknál néhányan Adinál kezdenek érdeklődni, akkor néhányat megdöbbent Kosztolányi, főleg lányokat talán, és József Attila persze mindenkit fejbevág. Ez így nagyjából rendben, és akkor aztán még Radnóti nyilván ide tartozik, és körülbelül az irodalomtanítás jelentős része idáig is tart. De hogyha egy kicsit vissza, mert hogy az idő kényszerít bennünket mindig, de hogyha egy kicsit visszanyúlunk, akár a tanárképzésben, akár az irodalom, nem most nem tudományt mondok, az irodalom iránt való érdeklődésben, vagy az közoktatásban, akkor Csokonainak a Szerelemdal a Csikóbőrös Kulacshoz mellett, egy-két a Leleményhez mellett, amely ugye az általános iskolai anyagnak is része, az olyan komolyabb versek, létfilozófiai versek, mint a Magánossághoz, a Tihanyi Ekhóhoz, és a mondott léte, én most egy rövidet hoztam, hogy ennek, mert a Tihanyi Ekhóznak úgy sérnénk a végére, de hadd említsem meg őket, határozottan az álommal kapcsolatban is, mert az a hipotézisem lényege, hogy Csokonai tulajdonképpen az álom, elmúlás, halál metaforákat nagyjából egy lényegűként használja, tehát az álmai kifejezés, a többesítő i, az ilyesmire próbál utalni. És ezekben a versekben, amelyekben egyenértékűsíti sokszor egymással a halált és az álmot, vagy maga az álom című szintén hosszú vers, amelyben még az emberi testnek az elrothadását is, egyébként Baudelaire-t 70 évvel megelőzve, ugye az egy dögre gondolok, írja, és a szépség-rúdság összefüggését és paradox viszonyait, amely csak az irodalmi modernségben lesz igazából kérdés, Csokonai megelőlegzi. De hát tudjuk azt is, ugye, hogy a botanikus könyvében és szövegeiben a legszebb leírásokat, költői leírásokat adja például a gombáról, én ezt mindig élvezettel szoktam elővenni és olvasni, a penészről, a penésznek a gombásodási folyamatáról. Tehát olyan, úgy fordul a természethez, hogy azokat az emberi, a természet elemeit az emberi létezés és az emberi álom részévé teszi. Az álmot kicsi halálnak nevezi, az Álom című versben is sok például. A mulandóságról szóló nagyversét ugye úgy, a magánossághoz úgy fejezi be, hogy áldott magánosság jövel. A Tihanyi Ekhóhozban nem másról van szó, mint arról, hogy a költő, aki arra hivatott, hogy írjon másoknak, kommunikáljon, mert valakik elolvassák, senki nem olvassa el a szövegeit, a költő saját visszhangjával beszélget. Szent lesz tisztelt hamva, miért mondja majd. Tehát a jövőbe vetíti azt a lehetőséget és reményt, hogy valaha is megértéstől fülekre talál az, amit ő ír. A sors micsoda groteszksége, tragikuma az, hogy idézőjelben persze, nem filológusként mondom, csak szimbolikusan, hogy tulajdonképpen egyetlen eset van életében, amikor meghallgatják ezen a bizonyos srédei temetésen, ahol aztán megbetegszik és utána meghal, egy temetésről nem illik elmenni, és végig kell hallgatni a lélek halhatatlanságáról szóló eposzát idézőjelben, tehát nagy létfilozófiai költeményét. Vagyis ez a fajta álomhoz való fordulás, amely az álmot, mint egyfajta menekülési lehetőséget a halálhoz,
halálnak a megélését, a halál tapasztalat szerzését próbálja poétizálni szerintem klasszikus grammatikai formákban, de a klasszicizmuson túli, szentimentálisnak nevezhető retorikai alakzatok segítségével és szentimentális irodalomra, vagy szentimentális a korszakra jellemező, már-már romantikus, oximoronjaiban romantikus jegyeket, vígborzadás. Mi ez, ha nem romantika? Tehát romantikus jegyeket mutató poétikájában. Tehát egy klasszikus grammatika és egy modernebb, abszolút a modernség felé mutató tematika, lásd az előbbi, a szent és a profán egymással való vegyítését, az elmúlás testi jelenének, József Attila óda például utalás, ugye tudjuk, hogy József Attila írja le utána a semmi ága kifejezést, nem tudom, száz hány évvel később. Ez a semmi ága kifejezés, ebben is benne van az igen és a nem, az elmúlás és a kezdet egyaránt. Szóval ezek a feszültségek terhelik hozzák ezeket a verseket, Csokonai verseit. Na de mi ebből, kérdezhetik önök is, kérdezem én is, mi ebből a tanulság, vagy miért érdekes ez igazán? Azt hiszem azért, mert Csokonai lesz az a magyar költészetben, és ez az, ami a mai érdeklődésünk számára is, diákok és felnőttek számára is horizontba hozható, és érdeklődésünket fölkeltheti, hogy Csokonaiig a magyar költészet lineáris. Csokonaitól kezdve lesz az a bizonyos másik típusú rend, vagy jön létre ebben a költészetben. Tehát mondjuk most maradva az előbbieknél, hogy Janus Palanus, aki tudjuk, hogy latinul írt, persze Balassi, Rimai és a többiek kisebbekre is gondolva, a vers elkezdődik és haladva valamerre. Vannak már szóképek, egy-egy metafora előfordul meg ilyesmi, persze, több is, nehogy megsértődjenek a balassi kutatók, de a vers alapvetően előre haladó szerkezeteket mutat. Csokonai lesz az, aki a paradoxonokban való gondolkodást, a koncentrikus körökben való gondolkodást, az asszociatív gondolkodást beemeli a versbe, sőt, ennek poetikai formát lesz képes találni. És ennek az egyik első ilyen példája a léte. És amit még tovább mennék egy kicsit, és ami a legsúlyosabb és legfontosabb szerintem, ezt a linearitást úgy értem, hogy Csokonaiig a vers arról szól, amit mond. Csokonaitól kezdve a vers többről képes szólni, mint ami szavai összességében benne van. Tehát megjelenik az a mögöttes jelentés a szöveg mögött, az a nagyon erősen szimbolikus jelentés, nagyon erősen átvitt értelmi jelentés, amelyre addig a magyar költészet nem volt képes. Ezért forradalom, költői forradalom az, amit ő csinál. Ennek pedig a non plus ultrája, ha szabad így, tehát a legfelső foka, a Himalájája, vagy nem tudom micsodája, az, hogy a vers képes lesz mindannak ellenkezőjét mondani műegészként, mint amit a részek összege, szimpla összeadásaként mondhatna. Példa lesz a vers. A vers végig arról szól, hogy meg akarok halni, azonban észre fogjuk venni, hogy a vers az azt mondja el, hogy élni szeretnék. Mint ahogy minden halálvers tulajdonképpen ezt mondja, de ennek az első poétikai formája az Csokonainál jelenik meg. A vers, amelyet idézek, tehát visszafelé egy picit tekintve, Kosztolányi Dezső verse, mert hogy azt szeretném illusztrálni ezzel, hogy hogyan nyúl vissza Parti Nagy Lajos és Kosztolányi Dezső a mából, illetve a 20. századból Csokonaihoz. Hogy ugyanazt a retorikai szerkezetet mutatja az Őszi reggeli című vers, terjedelmében is hasonló vers egyébként, mint a Léte című Csokonai vers. A vers az itt látható, mindjárt visszamegyek még, csak hogy lássuk, hogy kicsit kidekoráltam elég el nem ítélhető módon, de azért, hogy gyorsabban tudjunk róla beszélni, vagy tudjak. Tehát Kosztolányi Dezső őszi reggelije, és időkímélés miatt nem olvasom fel, úgyis mindenki ismeri a verset, csak az utolsó két sorra vessünk egy pillantást, és vessünk egy pillantást arra, hogy hol vannak a mondatvégi írásjelek, milyen a struktúrája a szövegnek. Tehát kisegység, nagyobb egység, még nagyobb egység, újra kisegység, még kisebb, legkisebb egység. És hogy ott van a nagy fordulat, hogy jobb volna élni, ám de túl a fát. Tehát egész addig a vers arról beszél, hogy milyen szép a világ, tökéletesek az ékszerek, jáspis fényű körte, ősz van, minden vízcsöpp piramli, kövér bogyó, brilliáns, a pompa ez. Ott kezd egy kicsit átfordulni, hogy részvédtelen, derült, önmagáért való tökéletesség. Jobb volna élni. Tehát minden elrothad, minden gyümölcs elmúlik, az ember is elmúlik. Erről nyilván asszociatív mód, jobb volna, átfordul a vers,
és azt a paradoxonban való gondolkodást fogalmazza meg, amit Csokona is, hogy ám de túl a fák már aranykezükkel intenek nekem, nincs meg a kincs, amire vágytam, nincs meg a kincs, amiért porigégtem, itthon vagyok, itt a világban, és már nem vagyok otthon az égben, emlékszünk a boldog, szomorú dalra. Hasonlóképpen az elmúlni és maradninak a kettős érzése van benne a versben. Az októberi tájra is érdemes esetleg egy pillantást vetni, a versben mindig rend van kapcsán, ugye érdemes a két piros szót megnézni, hogy a piros és a vér, nem látszik, tehát a piros a vérzőhöz tartozik, a levél a venyigéhez, próbáljuk meg felcserélni, és már is profanizálódik az egész. Tehát bármilyen más sorrendet fölállítunk, akkor szétesik a vers. És akkor térjünk a csokonai versre. Kiszíneztem néhány, na ezt felolvasom, amíg elolvassuk magunkban. Tehát hol vagytok, ó léte nyugtató partjai, nem tudás, nem érzés csendes határai, melyik sarokba fekszel, ó boldog tartomány, hol semmi főfájást nem szül a tudomány, hol legédesbb érzés az érzéketlenség, hol édesden altat a feledékenység, andalgó árnyékkal béborított berek, hol ismét emberré lesznek az emberek. Te, aki másként is akármeddig élünk, holtunk után mindent elfelejtetsz rélünk, nyíj meg áldott vidék, s megszámván engemet, fogadd bé elő megfáradt lelkemet, szándékosan hangsúlyoztam túl, de nagyon fontos, hogy értsük a végén, azért is ugrasztottam ki grafikailag is az előre szót. Hát döbbenet az, hogy egy 12 soros versnek a fele sora, tehát 6 sora ugyanazzal a szóval kezdődik. Vajon miért? Döbbenet az, hogy ismeretlen szavak vannak benne, vagy nagyon ritkán használt szavak. Az, hogy legédesbb. Van ugyanilyen, de hát a mai nyelvben mi, számunkra már ez furcsán hangzik. Az édesden az szinte hapax legomenonként, egyszer használatos szóként, költői szóként értelmezhető, hiszen az édes dedemből jön létre valamilyen elvonással, betűkihagyással. Tehát mitől működik a vers, és mitől lehet érdekessé tenni fiatalok, olvasók, emberek számára Csokonait? Erre a kérdésre szeretnék akkor tehát válaszolni. Azzal, hogy rájövünk arra, hogy ezek olyan poétikai funkciók, Jakobson kifejezését idérve, funkcióval bíró jelenségek, olyan feszültséget, érzelmi feszültséget involválnak, hoznak létre az olvasóban, amellyel nem tud mit kezdeni, és elkezd gondolkodni. A vers nem csak érzelmileg érint meg bennünket, hanem értelmileg is megérint bennünket, és eme érzelmi és gondolati felvillanyozódás hatására, bevonódás, a mű szövegébe való bevonódás hatására, jövünk rá arra, hogy a költő a halálról beszél, de élni akar, mert meg tudja csinálni azt, hogy a részek a halálról szólnak, de az egész az életről, és rájövünk arra, hogy az egész pont az ellenkezőjét jelenti, rájövünk arra, hogy ez mindez ironikusan értendő. És ezt azzal hozza a tudomásunkra, hogy a szavakat kifacsarja, hogy túl sok a szóismétlés, ez a vonatkozó kérdő szóként előforduló, stb. Hol az elején, mindig más. Eleve furcsa versor kezdő helyzetbe hozni egy kötőszót, de ezt 6-szor megtenni? Vajon miért? Teszem föl még egyszer a kérdést. Azért, hogy kimerje mondani azt, hogy holtunk, az utolsót. Amikor már a legvégső feszültség, már nem bírnánk többször elviselni a hol szót, és akkor megváltoztatja, és akkor halál lesz belőle. Akkor odafigyelünk. Addig már rég elvesztettük a figyelmünket, a hol már kit érdekel, már annyiszor mondta, és abban a pillanatban megváltozik valami. Tehát azt megtanít bennünket egy rendre, egy érzékelésre, egy szövegértési folyamatot elindít bennünk, és akkor változtat. Megtanítja a törvényt, a szabályt, és a szabályt felrúgja. És ezzel képes, és lehetség elolvasni bármelyik József Attila verset, bármelyik 20. századi verset, aranytól kezdve, őt 20. századinak szoktam számítani, mindig így van, tehát megtanítja a szabályt, és utána megváltoztatja a szabályt. A korábbi csokonai előtti költők belelépnek egy szabálykönyvbe, és írnak hozzá még egy verset a létező szabályok szerint. Csokonaitól kezdve minden költő akkor ír nagy verset, amikor önmaga megteremti a saját rendjét, és ebben képes új értelmezést adni a világnak, persze benne a lírai énnek, önmagának és a
és az olvasónak és a másik embernek. Tehát arról van szó, hogy ez a fajta modernség Csokonainál érhető először tetten. És akkor végül a versre vessünk még több pillantást azzal, hogy vajon az értelemtől, az értelmezés, vagy az értelem, a gondolkodás fejfájást okoz? Vajon az elfelejtés okoz nyugalmat az embernek? Egyre inkább kezdünk hitetlenkedni, ahogy előre haladunk a versben, és akkor már látjuk, hogy nem csak a hol, nem csak az ismeretlen szavak, nem csak az ismétlések okozzák, hanem a legnagyobb feszültséget, hanem a legérdekesebb az, és szerintem ez a versnek a kulcsa, és ez az, ami a tanító, tanár, a filológus, a költő számára egyaránt érdekes lehet, hogy a egymásnak ellentmond a mondatok modalitása és a mondatok végén lévő írásjel. Tehát az elején elég egyértelmű, hogy ott egy kérdőmondat van, és oda kérdőjel kívánkozik, és a költő felkiáltó jelet tesz a végére. Hol vagytok, ó léte nyugtató partjai, nem tudás, nem érzés, csendes határai? Hát ez minden magyar grammatikában kérdőmondat és kérdőjelke. De felkiáltó jelet, nyilván tudatosan, mert hogy még azt mondanánk tolhiba vagy véletlen, a következőkben meggyőz bennünket arról, hogy ez nagyon is tudatos. És ugyanúgy, mint a Kosztolányi vers, pontosabban a Kosztolányi úgy, mint ez, ugye két sor, négy sor, négy sor, két sor újra, megvannak ezek a szerkezeti megfelelések is, és itt is az utolsó két sorban vált tartalmilag. Elmondja, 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 és azt mondja, hogy nyíj meg áldott vidék, jobb volna élni, ahogy Kosztolányi fogalmazott. A második mondat végén ugye kérdőjel van, amely tulajdonképpen nem is igazán mondat, mármint az utolsó két fele, hogy hol legédesbe az érzés, az érdéketlenség, édesden altat a feledékenység. Az utolsó, vagy a következő mondat sem igazán mondat, nincs állítmány benne, andalgó árnyékkal béborított berek, hol ismét emberré lesznek az emberek. Ide akkor valószínűleg kérdőjel kellene. Az előző kérdőjel az még úgy elmegy, nagyjából az a helyén van, de az első felkiáltójel, ez a pont, és a szöveg végén lévő, tehát négyből három, egyértelműen ellentmond a mondatok modalitásának. Tehát az utolsó, nyíj meg áldott vidék, s megszánván engemet, fogadd bé előre megfáradt lelkemet, pont. Ez egyértelműen felszólító mondat, felkiáltó, felszólító mondat, kérő, óhajtó, vágyó mondat, a halált vágyó mondat. Na de hát mi már megtanultuk a szövegből, a szövegnek nem csak linearitása, hanem koncentrikus körökben való értelmezése által a grammatikája segítségével poétikai síkra tereltük az értelmezésünket, és azt mondja, hogy ez tulajdonképpen ugyanaz, mint amit Kosztolányinál láttunk, hogy paradoxon módjára, egymásnak ellentmondó módon fogalmazza meg azt, hogy az ember elmúlik, mert az ember az egyetlen élőlény, ha annak tudatában él, hogy meg fog halni. Tehát ezzel a törvénnyel szembeszegülni csak egyetlen eszközünk van, a műalkotás. A vers maga, a létre, ezzel a renddel szemben egy másik rendet állíthatunk szembe, ezzel a rendkívánással, az elmúlás törvényével egy másik fajta komplex egészet, és ez a műalkotás, amely persze mindig töredék az lét egészéből, de töredékként az egészről akar beszélni. Csokonai az, aki a töredék létnek az egész létre, létezésre való utalását, reflexióját költőileg először meg tudja véleményem szerint csinálni. És akkor tiszteltel kérdezem, hogy van-e még két percem? Kettő, igen. Köszönöm, nem több. Csak annyi, hogy az Emlékmű című Parti Nagy versre pillantsunk rá, mert hogy ez is hasonló módon működik, és egészen véletlenül, vagy nem véletlenül ki tudja, a léte, a vége felé, ha ránézünk, látjuk, hogy kékkel ott van, a léte szó is előfordul benne, sőt, a hol is kétszer. Nem tudom, hogy szándékos-e ez az intertextuális, vagy intertextusnak minősíthető ez a két jel, de talán nem is fontos, az biztos, hogy az egyik legszebb elmúlás vers, mint ahogy a másik kettő is, a 21. században, amely egy hétköznapi kórházi halálnak a megfogalmazása, amelyben viszont a líraiénnek már nincs ereje tiltakozni, csak a szerzőnek magának, hogy úgy mondjam, hiszen ebben aztán a legvégső profanitás megjelenik, már nincsenek ékszerek, nincsenek gyümölcsök sem, nincsen káronladikja, itt egy brutális 21. századi kórház van, két rüszt, egy orr, a test, ahogy Kosztolányi azt írja, hogy önmaga dermet néma szobra. Itt ugyanarról van szó, ugye a halotti beszédben, itt ugyanaz a helyzet, a holttest fekszik az ágyon, a körvonalai látszanak, a körmök fésűjébe beszakadt haj,
mintha még most is nőni kéne léte, elsimul a léte, és akkor a legprofánabb vége, hogy hát elvegyülni abban már siklik át az űrön, mint a szappan. Azt hiszem, hogy Parti Nagy Lajosról is elmondhatjuk, Kosztolányi Dezsőről is elmondhatjuk, hogy ha nem is tudatosan, de a lelkük és a szövegük mélyén valami fajta visszautalás, valami fajta köszönetmondás, költői köszönetmondás Csokonainak benne rejtőzik. De mondom, ez nyilván nem valószínű, hogy szándékos, de az egészen biztos, hogy a költészethez bármikor is nyúlunk hozzá, akkor azt a fajta tapasztalatot tanulhatjuk meg, hogy a költők természetesen mindig ugyanarról beszélnek, ami minket is legjobban érdekel, csak ezt másképpen teszik, elhull a világ, elhíramlik az élet, mondja egy másik, ugye jól ismert sorban Petőfi Sándor, de hogy mindig, hogy mikor kezdődik valami, mikor lesz képes a nyelv valamit megfogalmazni, az a kérdés, és Csokonai tesz olyat, amit csak ő tud. A nyelv az emberiség legnagyobb találmánya. A film, a repülő, a gőzhajó semmi a nyelvhez képest. A nyelv legmagasabb rendű absztrakciója pedig a költészet. A költészet nem más való, mint arra, hogy megtanítsa velünk, újra tanítsa velünk a nyelvet. Csokonai után nem lehet ugyanúgy használni ezt a nyelvet, mint Csokonai előtt. Köszönöm szépen a figyelmet.